Sziasztok! Ma azt fogom elmagyarázni nektek, hogy hogy lehet unbrickelni a telefonotokat, ugyanis megpróbáltam brickelni, hogy be is tudjam mutatni videóban, hogy működik, de nem tudtam egyszerűen, arra lettem figyelmes, hogy az újabb szoftvereknál nem engedik brickelni, hanem van egy biztonsági rendszerük, úgyhogy tehát el fogom magyarázni, ha még egyáltalán lehet brickelni. Tehát egyszerűen csak annyit kell csinálnotok, hogy USB-vel rákötitek a PC-re a telefont, kiveszitek az aksit, fejjel lefelé fordítjátok, hogy egyszerűbb legyen, mert elég nehéz, mármint fizikailag, és lenyomjátok a menü gombot, a bekapcsolás gombot és a hangle gombot egyszerre, mint hogyha downloadot be akarnátok rakni, és berakjátok az aksit, utána még egy picit lenyomva kell tartani, aztán nézzétek meg a képernyőt, elvileg ki kéne jönnie, hogy download mód, és igen, tehát ez a módszer csak akkor működik, amikor már egyáltalán be sem kapcsol a telefon, annyira elromlott, tehát nincsen képernyő. Úgyhogy hát remélem, hogy működik, és hogy hasznát veszitek, úgyhogy sziasztok!